Kedves leszármazottaim! Tudom, hogy nektek nem kell bemutatkoznom és ez a videó nem is pótolja a hiányomat, de mégis különleges, hogy a fiatalé nem is megfogalmazhat egy üzenetet felétek. A rendkedvéért azért a legfontosabb életrajzi adataimat hallgassátok meg. Fülöp János vagyok. 1931. április 6-án születtem, Győrben. 1960. szeptember 26-án kötöttem házasságot drága feleségemmel és a 60-as években 2 fiunk született, János és Zsolt. Tragikusan fiatalon, 52 évesen kellett elbúcsúznom tőletek, 1983-ban. Tudom, hogy még most is sokat gondoltok rám és az elvesztett éveket nem pótolja semmi. Ugyanakkor egy szülő tovább él a gyermekeiben és a leszármazottaiban, így egy kicsit most én is köztetek vagyok. A szerencse most úgy alakította, hogy én mondhatok el nektek egy motivációs üzenetet, mely talán útravalóként szolgál majd az új évben. Csak egy rövid, de annál velősebb gondolatot szeretnék megosztani veletek, ami így hangzik. Minden nap nem lehet jó, de minden napban lehet valami jó. Lépjetek az új évbe pozitív gondolkodással, és ha a negatív érzések úrrá lesznek rajtatok, próbáljatok hátralépni és elcsendesedni. Kívánok nektek nagyon boldog karácsonyt és pozitív új évet!